Kártérítést? Miért kapnak kártérítést? Azért, hogy a gyerekeiket a szülők nem nevelték úgy, ahogy kell. Még rendes tanítatást se kaptunk. Ha megkaptunk volna, akkor lehetséges, hogy sikerült volna. De nem kaptuk meg, így már ezzel elbaszták az egész életünket. Orbán Viktor a legutóbbi kormányinfón igazságtalannak nevezte, hogy a bíróság több olyan roma diáknak is kártérítést ítélt, akiket éveken keresztül elkülönítve oktattak a Gyöngyöspatai iskolában. Hogy van ez? Velem egy közösségben, egy faluban élő etnikai meghatározó népcsoport tagjai egy nagy jelentőségű összeget fognak kapni mindenfajta munkavégzés nélkül. Miközben én meg itt kecsölök egész nap. Miért mondta önök szerint ezt a miniszterelnök? Fogalmam nincs. Mert ő szerintem nem tudja, hogy itt most mire adták ezt a kártérítést. Először neki el kellett volna olvasni az aktát, hogy miről szó, meg mire adott a kúria. Többször is jártunk Gyöngyöspatán, és a felvételeken is nagyon jól látszik az, hogy amikor a tanévnyitó ünnepségen felsorakoznak ugye a gyerekek, a soroknak a jobb oldalára voltak rendezve a cigányosztályok, a bal oldalon a nem cigányosztályok. Az, hogy az állami oktatásban elkülönítve oktatják a roma és nem roma gyerekeket, nem egyedi eset, számos bírósági per is volt már hasonló ügyek miatt. A Gyöngyöspatai iskola története azonban a szegregáció mértéke miatt kirívó. Az iskolában roma és nem roma osztályok is működtek. A roma osztályokat az alsó szinten, a nem roma osztályokat pedig a felső szinten oktatták. A roma gyerekeket pedig fel se engedték erre a szintre, az ottani WC-t nem használhatták, míg a sajátjuk az gyomorforgatóan nézett ki. Nem lehetett lehúzni, mindenhova volt kenve, de ha felmentünk WC-re, akkor velünk kiabáltak, meg volt, amikor hazazavartak, azért mert fölmentem. Nem engedték őket be az uszodába, és általában véve sokkal gyengébb színvonalú oktatásban részesültek. Kijártam a 8-at, és egy ilyen 5-es szinten voltunk. És ezzel nem csak én vagyok így, hanem a többi gyerek is így van, hogy például egybe volt téve az 5-6-7, és a 7-esek is azt tanulták, amit az 5-esek. Akkor hogy bírtunk volna életet elkezdeni rendesen, normálisan. Láttunk őket, hogy mennek úszásórára, láttunk azt, hogy ők megtehetnek mindent, mi meg nem voltunk olyanban részesítve, amiben ők voltak. De ha be is mentünk volna úszodába, azt mondták volna, hogy menjünk ki, mert fertőzést kapnak. Ki kap fertőzést? Hát a magyar gyerekek utánunk, hogy a uszodai vízből. Délután kellett nekünk járni iskolába, hogy ne találkozzunk a paraszt gyerekekkel. Nem tetszett nekik a pafánk, egy szóval. A Gyöngyöspatai iskolában sok éves gyakorlat volt, hogy elkülönítve oktatták a roma és a nem roma gyerekeket. Az esélyegyenlőségi ombudsman erre már 2011-ben felhívta a figyelmet, és a gyakorlat leállítására kötelezte az iskolát. Ez akkor nem történt meg, ezután indult a bírósági tárgyalás, aminek a végén a bíróság ugyancsak arra jutott, hogy itt jogtalanul különítik el a gyerekeket, és a gyakorlat leállítására kötelezte az iskolát. Ez akkor sem történt meg, ezután indult a kártérítési per, aminek a végén közel 100 millió forintot ítéltek meg több mint 60 gyereknek. De ez a pénz nem felbecsülhető arra, hogy az egész életünket tönkretették. Én rendőr akartam lenni, de azt mondták, hogy cigányok nem lehetnek rendőrök. Ki mondta ezt? Hát a igazgatónak is már egyszer mondtam, azt mondta, hogy én cigány vagyok, én nem lehetek rendőr. Csecsemő Dajkát szerettem volna végigvinni, de sajnos nem sikerült. Hát ez nagyon csúnya dolog az, hogy hát különítik a cigányokat, de azoknak is nagyon sok van olyan, hogy nem olyan nevelésben vannak, otthoni viszonylattal, mint ahogy kellene. Mert igazán én járok, hát boltba, erre, arra, hát bizony elég ocsmályú beszélnek a nőkkel főleg. Ezek a nagy szűrő gyerekek. A gyerekeket elvitték a faluból, elvitték Gyöngyösre iskolába, más helyre. Hogy milyen esetek voltak konkrétan? Hát én ezt nem tudom, milyen esetek voltak, de olyan esetek voltak, hogy a gyerekeket nem akarták ezekkel az itt való cigány gyerekekkel így iskolába járatni. A tanárok nem bírtak föllépni ellenük. Nem az lett volna a feladatuk, hogy nem megkülönböztetni a magyarokat meg a romákat, mivel ugyanolyan gyerekek ők is, mint a magyarok. Nekünk se az áll az igazolványunkon, hogy cigány állampolgár, hanem magyar állampolgár. Mi is itt születtünk, mi is ugyanolyan magyarok vagyunk, mint ők. Szerintem. Itt ugye azt mondta a bíróság, hogy az volt a probléma, hogy nem csak a problémás gyerekeket különítették el, hanem úgy, ahogy van a cigányokat, azért, mert cigányok. Hát elkülönítették, persze, hogy elkülönítették, mert együtt voltak mindnyájan, és tudja, egyik a másikot hergeli.
ott az iskolában. És vannak olyan szülők, akik a gyerekeit normális körülmények szeretnék iskolába járatni. Most azt mondják, hogy a nem roma gyerekeket elvitték innen Gyöngyösre. Már eredetileg az óvodába elkezdték a nem roma gyerekek a óvodai foglalkoztatást, már nem az általánosba kezdtek, hanem egyenesen más falukba vitték őket. Olyan nem tudom hány évre ki kellett ide gyűnni a bakancosoknak rendet csinálni. Mert azért itt nagyon el voltak kanászkodva a cigányok. Amikor a gárda itt masírozott, az javított a helyzeten? Hogyne, azóta nincsenek olyanok. Nincsenek. Úgyhogy vagy félnek, vagy nem tudom. Úgyhogy nagyon-nagyon nagy differencia van. Nincs annyi csavargó, még ezek a közmunkások is azért jobban dolgoznak. Amire értem, itt félnek a nem romák a romáktól, de miért félnek tőlük? Ezt már kérdezzék meg tőlük, hogy miért félnek. Akinek nincs félnivalója, az nem fél. Meg egy kisgyerektől, most két kisgyereket, most ha egymás mellé teszik, most ő tudja, hogy most ez nem magyar, ez meg cigány, vagy hogy mindegy, fordítva, akkor ők honnan tudják, hogy félni kell egymástól, ha a szülő már nem úgy neveli őket? Már eredetileg úgy vannak nevelve szerintem, hogy nem szabad a cigányokkal együtt lenni. De vannak amúgy normális magyarok is, Patán, meg vannak olyanok is, hogy nem normálatlan. Ugyanúgy cigányokban is van jó, meg rossz is.